Hello, sziasztok! Én itt Creature vagyok, és ebben a videóban egy rejtett crafting table-t fogunk nektek bemutatni. Felül is a építést, hát most bemutatom, ilyen kicseréli. Na, nem nagy rendszer, csak annyiból áll, hogy ide letesztek két pisztont, egy crafting table, de meg lentre egy pisztont, bármilyen blokkot, csak az a lényeg, hogy ne látszódjon ki maga a rendszer. Ide kell egy fákját tenni, persze, csak nagyon csináltam, nem átbefettem előre, itt kiütöm, és így csináljatok, ne úgy, de az előbb be kell kötni botlód rótorokhoz majd. Ó, nagyon laggol a játék most valamiért, na mindegy. Most ilyen kicsibe építem meg botlód rótorok, de az bármekkorában megépíthetitek. Most ilyen fedést csinálom. Hát igen, elvezetitek hozzá a jelet, elhozzátok, és megnézem majd, hol akad el a jel. Ja igen, elfelejtettem a legfontosabbat. De kell még két repeater, két szekundumos, 4-et, ezt is így bekötjük. És ide is rakunk egy redstone-t, ez nagyon fontos, majdnem a legfontosabb része. Na nézzük, hol akad el a jel. Itt akkor ide kell rakni, megint csak ott. Így kiütitek, na építhetjük is vissza, és rejtett crafting table. Most ha tetszett a videó, küldjetek egy lájkot, sziasztok!